A képzőművészet mindig is sokszínűen reagált a történelmi eseményekre, társadalmi jelenségekre. De vajon hogy hatott rá a gasztronómia? A Sztorik Hubbal mai adásában ezt járjuk körül vendégeimmel. Én Nagy Judit vagyok, mai beszélgető partnereim pedig Fazekas Gyöngyi, festő-restaurátorművész, és a Dreher Sörmúzeumban található Gambrinus festmény restaurátora, Bérczy Linda, az Együtt a Művészetért Egyesület elnöke, kulturális menedzser. Az Egyesület célja a magyar kortárs művészet és a művészek segítése és népszerűsítése. És itt van velünk dr. Bellák Gábor, a Magyar Nemzeti Galéria főmuzeológusa, művészettörténész. Köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Vajon hogyan inspirálja a képzőművészetet a gasztronómia? Milyen igények hívták életre? Ha végignézzük a festészet történetén, akkor már az ókorból találunk tálakat, tehát ábrázolásokat, ahol tálak, gyümölcsös tálak, étellel megrakott tálakat látunk, de igazából a klasszikus ételábrázolás, étkezési ábrázolásnak a klasszikus formája az az utolsó vacsora. A jelenség, hogy a közös étkezés az az emberi kultúrának egy nagyon meghatározó része és rituáléja, az évezredek óta jelen van a képzőművészetben, és tulajdonképpen felekezettől függetlenül minden utolsó vacsora ábrázolásba bele tudunk feledkezni. Mert nem csak Jézust és a tanítványokat nézzük, hanem azt is, hogy mi van az asztalon. És az nagyon sokat elárul egy-egy kor ábrázolása, egy-egy korszakbeli ábrázolás, hogy mit látunk ott az asztalon. Az egyes korszakoknak mik voltak a fő ilyen üzenethordozó elemei? Üzenethordozó elem, hogy például miből esznek. Ólom, ón, fa, vagy esetleg porcelánedényeket látunk, és ez mind bizonyos értelemben árulkodik a korról is. Nagy történetmesélők, akár egy történelemkönyv, és ma az újkorban, vagy hát most a kortárs művészetben pedig nem csak magát az étkezést, hanem az étkezés utánt is láthatjuk egy bizonyos művésztől. Daniel Spörri, svájci művész, különböző anyagokra, nem vászonra, hanem általában asztallapra, széklapra, tehát valamilyen fára effektíve bármilyen étkezés maradékát örökíti meg, és azért nagyon izgalmasak számomra ezek a munkák, mert nagyon sok mindent elárul az asztal maradék. Hogy milyen társadalmi osztály fogyasztotta el, hol fogyasztották el, milyen típusú emberek ülhettek az asztalnál, tehát hogy megnézed az asztalt, és megmondod, hogy ki vagy. De én azt gondolom, hogy egy igazi művész számára tulajdonképpen a valóság az igazi inspiráció, és nem az történik, hogy berendezi a tárgyakat, hogy jól nézzen ki, tehát teremt egy ilyen kis mikrokozmoszt ugye az asztalon, hanem tulajdonképpen a spontaneitás érzetét kelti föl, hogy mindent úgy ábrázol, mint egy adott pillanatban ott maradt az asztalon. Egy vacsora, vagy egy buli, vagy akármi után. És hogy a mindennapi embert mennyire foglalkoztatja ezt, hogy megrögzíteni ezt a pillanatot. Hogyha a social médiára gondolok, akkor ott is nagy divata van annak, hogy megörökítjük, mit eszünk, mit iszunk, merre jártunk, éppen mit fogyasztottunk. Ez már lesz egyszer valaha ilyen kortárs művészetnek felfogható, vagy ez csak az emberben született igény? Én azt gondolom, hogy ez kellő mennyiségben ez nagyon izgalmas lesz. Tehát az, hogy a szomszéd lefotózza minden nap az ebédjét meg a vacsoráját, rengeteg ilyet látunk. De amikor majd azt mondjuk, hogy a 2000-es évek mondjuk Magyarországa az ilyen jellegű fotóknak a tükrében, akkor egy iszonyatosan érdekes tablót fogunk látni, ami két dolgot fog elárulni. Egyrészt, hogy mi az, ami az asztalon volt, másrészt pedig az, hogy mi az, ami a fotóknak a készítőjét érdekelte. Igen, és azért az is egy érdekes, hogy milyen eszköz maradt fönn, amin ezt majd meg tudjuk őrizni. Gyöngyi, hogyha bejövünk a söripari emléktárba, akkor azonnal balkész felől itt van egy híres festmény, és Gábor ugye említette a szimbólumokat. Ehhez a képhez, a Gambrinus festményhez rendkívül sok anekdota és sokféle szimbólum és jelkép kapcsolódik. Te restauráltad. Mi volt az első gondolatod és érzésed, amikor megláttad a képet, mert úgy tudom, hogy nem volt túl jó állapotban?
Szóval az első benyomásom az volt, hogy ha sikerül restaurálni, akkor ez egy nagyon látványos változáson fog keresztül menni, mert a szakmai tapasztalat alapján reménykedtem, hogy a megsárgult lakk alatt nagyon szép színek fognak előkerülni. A restaurálás közel egy évig tartott. Nagyon hosszú ideig a képpel úgymond nem csináltunk semmit, mert a kép felső szélén a rögzítő szögek elengedték a vásznat, és ezért megereszkedett, mint egy függöny, és az évek alatt bevitt enyvlak annyira megkeményítette a festményt, hogy rögtön nem akartuk kisimítani, hanem szerettük volna, hogy a saját súlyától visszanyerje a simaságát, és ezért egy ilyen munkakeretre erősítettük, és fordítva helyeztük el, hogy a saját súlyától kisimuljon, és csak utána kezdtük el tisztítani. És a Gambrinus kép az egy korabeli reklám volt már, mert itt már a Gambrinust nem egy hordón ülő idős királyként ábrázolja, hanem itt egy fiatal herceget látunk már, és nem sörös korsó, hanem egy kehely van a kezében. Ha valaki a képre néz, akkor most már a restaurált kép esetében kedvet érez, hogy igyon egy pohár sört, mert aranyszíne van a sörnek, egy nagyon szép habja. És itt az emléktárban sok ilyen reklámhordozó felületet látunk, ugye címkék, cégérek, ipar és képzőművészet kapcsolata, hogyan viszonyul egymáshoz? Szerintem eléggé testvérek. Ugye az én felfogásom szerint annyi a különbség, hogy még az iparművészetben jellemzően sokszorosításról beszélünk, tehát egy címke több ezer, több tízezer, százezer példányban jelenik meg, de ugyanúgy egy művész készítette gyakran az első eredeti példányt, szemben ugye a képzőművészetre inkább az egy darab jellemző, szobrok esetében mondjuk egy 9-es széria is egynek számít. Én egyre inkább úgy érzem, hogy a jövő képzőművészete, vagy a jövő művészete az alkalmazott művészetben fog igazán kiteljesedni. Mert a képzőművészet az önmagában az egyedi alkotás, a maga sajátos vizuális jelrendszerével, nyelvezetével, nagyon sok helyen eljutott a végpontig, tehát tulajdonképpen az üres vászonig, meg a alig megmunkált kövekig. Na most ilyet nem lehet az alkalmazott művészetben csinálni. Alkalmazott művészetre mindig szükség lesz, amíg tárgyakat készít az ember, és amíg a tárgyakkal kereskedni fog. Tehát nem csak saját magának csinál valamit, hanem szeretné mondjuk a világpiacon értékesíteni, és annak már valahogy ki kell nézni. Gondoljuk csak magunkra, hogy milyen alapon választunk egy palackbort, ha egyébként nem tudjuk, hogy milyen bort szeretnénk inni, aminek jól néz ki a címkéje. Kinek a saját ízlése szerint, de mégiscsak ez befolyásolja a döntésünket. Mind a címke, mint az üvegnek a formája. Ránézek, és látom a minőségét is. Tehát amin látszik, hogy foglalkozott a sörbor készítő azzal, hogy mibe önti, akkor ott már egy igényességet látok. Tehát az étel ábrázolás, mint művészi probléma, az eleve egy bensőséges viszonyt fog fölkelteni a néző és az ábrázolt tárgy között. De a kortárs művészet azért már nem erre tart. Tehát a kortárs művészetben én úgy látom, hogy viszonylag kevés már az ételábrázolás, sőt a konkrét dolgok ábrázolása is. Hát igen. Tehát, hogy átmentünk sokkal egy geometrikusabb, letisztultabb, nagyon leegyszerűsített szimbólumrendszert alkalmazó művészeti formára. Azt nyilatkoztad egyszer, hogy azért gazdagabbá teszik az életünket, és ezért elkötelezetten küzdesz azért, hogy népszerűvé váljanak. Hogyan gazdagíthatják a mi életünket? Hogy ha együtt élsz egy műtárggyal, ha minden nap látsz műalkotásokat magad körül, az boldogságot okoz. Újabb és újabb rétegeket fedezel fel, mint ahogy bemész egy lakásba, és szép tárgyak vesznek körül, az hozzáad a te életminőségedhez. Hogyha egy plakát nem tud élni, egy műtárgy, amit valaki elkészített, abban van egy élet. És
Mindenkinek azt tudom csak javasolni, hogy próbálja ki, hogy milyen, először lehet egy kis műtárgyal kipróbálni, hogy milyen együtt élni egy műtárgyal, és akkor majd megérzi a különbséget. És még valamit próbáljon ki. Ne egyből képekbe gondolkozzon, hanem vizuális élményekben. Tegyük föl, hogy valaki nem egy korlátolt kínálati lehetőségek közepette, de mondjuk egy elegánsabb boltban eldönti, hogy vesz magának egy ágyneműt. És nem abból a 2 rondából, ami van, hanem mondjuk van 40-50 féle. Tehát amikor az ember vesz egy ágyneműt, akkor valami miatt dönt. És mik azok a szempontok, amik alapján dönt, hogy mennyire szép. És mi adja a szépséget? Ugye az ágyneműn nincsenek tájképek, meg csendéletek, meg portrék. Az ágynemű mintázat az egy tökéletes absztrakt minta. De az absztrakt mintázatnak is van szépsége, van ereje, van sugárzása, van üzenete. Azt mondom, hogy ezt szívesen élek egy ilyennel, vagy pedig nem. Na most képzeljük el, hogy ugyanez van tulajdonképpen egy látszólag nem ábrázoló festmény esetében is, minták, formák, színek, amik ha szépen vannak, harmonikusan, okosan vannak összerakva, akkor az egy működő és gazdag jelentést fog sugározni. És úgy belegondolok, hogy jó, akkor kezdjük el az életünket élni a műtárgyakkal, lépjünk hozzájuk közelebb. De egy laikus, mondjuk én, azért kihez fordulhat, hogy segítsen ebbe eligazodni, vagy hogy ráérezzek erre az életérzésre? Szerintem ez a fontos, ez a kulcs, ráérezni erre az életérzésre. A város tele van kereskedelmi galériákkal, amiket érdemes végiglátni, van egy csomó programsorozat most már, ami közelebb tud vinni, ilyenkor művészettörténészek segítik a megismerést, sőt, ugye a kortárs művészetnek az a szépsége, hogy van alkalmad a művészt megismerni, ami szintén nagyon sokat hozzá tud tenni. Nekünk van a Nyitott Műtermek délutánja nevű sorozatunk most immár 10 éve, ami arról szól, hogy műterembe lehet látogatást tenni. És amikor látod azt, hogy készül egy alkotás, tudsz beszélgetni a művésszel, kiderül számodra az, hogy mondjuk egy-egy kép mögött hosszú-hosszú évek kutató munkája van mondjuk egy sorozat mögött. Hogy lehet, hogy 2 nap alatt megfesti, de amíg eljutott odáig, addig készült 1000 vázlat, meg kismillió olvasmányélmény, meg utazásélmény, és megtalálod a kapcsolódási pontokat, akkor egyszerűen kialakul egy érzelmi kapocs egy műtárggyal. Hogyha valaki például rá szeretne találni erre az útra, hogy képzőművész lesz, vagy restaurátor, vagy művészeti menedzser, vagy művészettörténész, mennyire népszerűek ezek a szakmák? Mit tudnak róla az emberek? Ti hogyan látjátok a szakmátok jelenét, jövőjét? Elég népszerű egyébként ez a szak, hiszen amikor én tanultam a 70-es években, 80-as évek elején, akkor egy egyetemen folyt művészettörténész képzés, most pedig már több egyetemen is zajlik ilyen. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy azért gondoljunk bele, hogy minden kisgyerek rajzolgat. És egy idő után, lehet, hogy ezt abba hagyja, de nagyon sok olyan emberről hallunk, színészek, sportolók, akárkik, akik egy idő után azt mondják, hogy nekik a hobbiuk az, hogy ők festegetnek, vagy mit tudom én, képzőművészeti tevékenységet folytatnak. Tehát erre igazából mindenkinek szüksége van. Terápiás céllal is használják a képzőművészetet. Ugye ez egy fontos rész, a művészetterápia a különböző lelkibetegségek gyógyításának. Tehát erre mindnyájunknak szüksége van. Ha azt kérdezzük, hogy mennyire népszerű, akkor azt mondom, hogy mennyire népszerű a levegő. Szükségünk van rá. Nem lehet nélküle élni. Ilyen egyszerű szerintem. Miből lesz a művészet? Érdemes egyébként megnézni Bozó Szabolcs művészetét. Bozó Szabolcs, aki gimnázium szinten valami művészeti oktatásban vett részt, aztán teljesen más vonalra ment el, és kiköltözött Londonba, és úgy hozta az élet, hogy egyszer csak fölkapták, elkezdett újra festeni, és a világsztárság küszöbén áll, tehát ha jól tudom, 2 évre előre van várólista nála, hogy képet tudjál vásárolni. Szerintem a restaurálásban pont a kortárs művészet az, ami hiány, és a modern műalkotásoknak a restaurálásához szükséges
restaurálás az még az egyetemen is, még ennek a képzése ez nem egészen kidolgozott, mert a kortárs művészek ugye egy csomó minden új anyagot használnak, amit nem tudjuk, hogy fog öregedni, hogy fog változni, hogy fognak viselkedni egymással, úgyhogy szerintem ez egy hiány volt, amit majd lassan pótolni kell az egyetemnek, hogy a kortárs és a modern művészet alkotásokat is tudják majd restaurálni a kollégák. Ahogy szokták mondani, piacirés. Itt van még egy jó kis lehetőség. Abszolút, abszolút. Tehát, hogy mondjuk szerintem fantasztikus kézügyesség kell ahhoz, hogy valaki restaurátor legyen. Én szoktam a kortárs restaurátorokkal beszélgetni. Ugye egy könnyebbségük van, hogy meg tudják kérdezni még, hogyha él a művész, hogy mi volt, de ma már az anyaghasználat nem ismer határokat, tehát a tojás sárgájától, vagy tojáshéjtól kezdve, szóval minden, bármi is lehet kortárs műtárgy, mint ahogy egy piszoár is lehet kortárs műtárgy. Szóval én abszolút a hiányszakmának gondolom a kortárs restaurátorokat. És el kell érni azt az időt, amikor a kortársnak tartott művek elkezdenek a maguk anyagi mi voltában romlani, tehát restaurálásra szorulnak. Mert aki ugye tegnap előtt elkészít valamit, az egy darabig azért úgy még el van, de már a 950-es, 60-as évekből vannak olyan képek nálunk a Nemzeti Galériában, és ahol már nem egy hagyományos restaurátori beavatkozás kell, mert már az is probléma, hogy ez milyen anyag. Na igen, ez az, hogy ugye mi ebben nagyon gyorsan változó világban, vagy sokszor ilyen hordozók kellenek, digitális eszközök már egy képzőművészeti alkotásban. Mi van, ha az már nem is lesz, mondjuk? Hát igen. Hát ma már a fényművészetnél ez egy komoly probléma, hogy ugye azok a fénycsövek, amik mondjuk egy 70-es, 80-es évek munkában vannak, azok már beszerezhetetlenek. Én azt gondolom, hogy a kortárs művészeknek igenis, aki valami spéci anyagot használ, már most fel kell arra készülni, hogy jegyzeteket készítsenek a munkáik mellé. Pályakezdésemkor a középkori falképek voltak a legdrágábbak, mert hogy azok a legértékesebbek, és azok voltak a legdrágábbak restaurálni. Ma azokat a legkönnyebb, szóval a középkori falképeket, a barokk festményeket, ezeket mind könnyen lehet restaurálni, mert mindegyikről tudjuk, hogy viselkedik. A modern képeknél ez már nem így van. Szóval a modern képeknek pont ezek a homogén festmények, ha megsérülnek, akkor az egyszerűen képtelenség visszaadni azt a steril felületet, amit a művész megálmodott, mert a sérülésnél, ha még tudom is azt az anyagot, akkor is az egy másik réteg lesz már nem tudom azt olyan finoman, még a legapróbb hegyű ecsettel sem visszatenni. Úgyhogy ezek nagyon, nagyon nehéz és nagy kihívás lesz a jövő restaurátorának. És hogy mondtátok, a múzeumokban, galériákban a raktár is tele. Mitől függ, hogy mi kerül elő a raktárból? Ez a kurátornak a döntése, nagyon egyszerűen így tudnám megfogalmazni. Tehát a múzeumban dolgozó szakember eldönti, hogy most átrendezzük a kiállítást, persze nem egymaga, hanem egy konszenzus során. És akkor azt mondjuk, most már túl sokat láttuk mondjuk Munkácsy Mihály rőzsehordó nőjét, akkor most rakjunk ki valami más Munkácsit, amit esetleg kevésbé ismer a közönség. Mondhatom, hogy ez ilyen egyszerű, de úgy is mondhatom, hogy ez ilyen bonyolult. Mert azért az embernek mégiscsak közvetíteni kell egy kiállítás során, vagy egy múzeumi bemutató során valami üzenetet, vagy narratívát, vagy akármi. Tehát meg kell tudni fogalmazni, hogy miről szól a kiállítás, és meg kell tudni indokolni, hogy miért azt, és miért nem egy másikat akarunk most bemutatni. És ez pedig, ha úgy tetszik, ez tudomány, de valamennyi művészi ihletettség is kell hozzá, hogy kicsit próbáljunk a múzeum látogató szemével nézni, hogy legyen olyan tárgy, ami tulajdonképpen szerethető, ami tetszik, tehát ami jó, ami megérinti a látogatót. És igazából ez is kicsit már olyan, mint az alkalmazott művészet, hogy visszakanyarodjunk ugye a gasztronómia meg a sörös címkéknek a világához. Tehát szépen és érdekesen kell bemutatni azt, amink van. Egy élelmiszeripari komplexumban ez a csomagoláson és a címkéken keresztül valósítható meg, egy múzeumban pedig mondjuk a kiállításoknak és a hozzájuk kapcsolódó kiadványoknak a minőségén.
De hogy erre a példára reflektáljak, ha belegondolunk abba, hogy bemegyünk egy közértbe, és hogy néz ki a polcrendszer, hogy van az elhelyezés, már az mutatja egy közértnek az exkluzivitását. És a múzeumok is ma már az, hogy klasszikusan felakasztunk képeket a falra, kevés. Tehát most már gyakorlatilag egy művészettörténésznek azzal, hogy kurátorrá vált, és ez nem olyan nagyon régen történt meg, ő ott alkot. Azt alkotja, hogy az a kiállítás az úgy nézzen ki, hogy effektíve a munkák kölcsönhatása egy teljesen más élményt adjon, mint hogyha csak random felraktuk volna, hogy ennyi képünk van, akkor ami elő volt, azt úgy sorba megyünk. Régen se egészen ilyenek voltak a kiállítások. Jó, csak hogy nagyon fontos a vizuális, tehát ma már ott tartunk, hogy akár belső építészeket is behívunk egy kiállítás rendezésébe. Látszólag ugye ez külsőség, sokan szoktak ezzel érvelni, vagy hogy mondjam, csak magyarázkodni, hogy ezek csak külsőségek, mert a lényeg az egészen másút van. De én azt gondolom, hogy a külsőséghez mindig tapad egy lényeg. Tehát most gondoljuk el, hogy van egy szakács, aki a világ legjobb ételét készíti el. De egyáltalán nem mindegy, hogy az az étel. Műanyagtában, műanyag evőeszközzel, egy nyers asztalon, vagy egy szépen megterített asztalon, egy porcelán étkészleten kerül ugye a vendég elé. Egyáltalán nem mindegy, hogy terítjük meg az asztalt. A legegyszerűbb háziasszony is mérlegeli, ezt a poharat vegyem, vagy ezt a poharat. Látszólag a gasztronómia arról szól, hogy az étel a tárról bejut a számba. Látszólag. De nem arról szól a gasztronómia, onnantól kezdődik, hogy mi hogy néz ki, és milyen környezetben találkozunk az étellel, vagy az itallal. Milyen környezetet teremtünk az étel és az ital fogyasztásához. És időnként egyébként találkozik is a gasztronómia a művészettel, tehát azért vannak ilyen alkalmak, nekünk is volt 10 éve egy kiállításunk, ahol egy sztárszakács effektíve a műtárgyakat megnézve készített hozzá falatkákat, ételeket. Tehát, hogy össze lehet azért kapcsolni, sőt, van ugye a food art is, amikor egy olyan, tehát ételből készül a művészet, amit lehet, hogy el lehet fogyasztani, nem biztos, mert hogyha mondjuk fűszerekből van valami kirakva, akkor azt utána úgy nem tudod effektíve elfogyasztani, de hogy ezek illékony művészetek, tehát ez akkor ott megtörténik, meg tudod csodálni, ad neked egy élményt, ugyanúgy, mint szerintem mindenki járt már úgy, hogy egy olyan szép tálalásban rakták elé az ételt, hogy nem akarta megenni, mert annyira gyönyörű volt, amit látott. Vagy ott van például a torta szobrászat is, hát most már olyan effektíve szobrokat készítenek. Nem hiába mondjuk, hogy ez az ételkönyvtelmény művészet, tehát hogy ez tényleg az, és őszintén nem tudja bárki megcsinálni. Arra buzdítom a nézőket, hogy merjenek közelebb lépni az extrémebb dolgokhoz is, hogy kihozhassák mindenből a legtöbbet. Köszönjük, hogy velünk tartottak!